Tisztelettel köszöntöm a kedves televízió nézőket. Szeghalom városában, a Szabadság téren, az egyik legimpozánsabb hely előtt beszélgetek Kolbe Gáborral a nemrégen átadott szökőkút előtt, és azért választottuk ezt a helyszínt, mert ez egy központi helyszíne lett ugye a településnek. És az a rendezvény is, amiről most néhány szóban majd itt beszélgetni fogunk, reméljük, hogy augusztus 14-én vasárnap a szeghalmi sportcsarnokban az is egy nagyon központi rendezvény lesz. Gábor, ugye te a Victory Manager irodának vagy a tulajdonosa, egy évvel ezelőtt megjelentél Szeghalmon, szerveztél egy kézlabda tornát, a Felina Boszorkány Fesztivál kupát. Ezek szerint az emlékeidben ez egy nagyon szép helyre kerültek, hiszen az idén ismét jelentkeztél azzal, hogy megrendezed ezt a tornát. Így van. Annyit mondanék el előjáróban, hogy valóban szép emlékek fűződnek ez a tavalyi tornához. Első alkalommal egy rendezvényt megrendezni mindig nagyon nehéz. Tehát felkutatni itt az infrastruktúrát, a lehetőségeket, a támogatókat. Az idén már könnyebb dolgunk volt. Tényleg körbe telefonáltunk azokat az embereket, akik tavaly segítettek nekünk, és mondhatom azt, hogy egy emberként mellé álltak ennek a rendezvénynek. Úgyhogy lesz második felén a Hungária Boszorkány Fesztivál kupa. Immáron tényleg mondom, második alkalommal, reméljük, hogy sok ilyen lesz még. Bízunk abban, hogy ugye tudjuk, hogy Magyarországon az elég nehézkes a gazdasági helyzet, a kézilabdát itt is nagyon csúnyán érintette ez a dolog, de bízunk abban, hogy jövőre is meg tudjuk majd rendezni, és innentől fogom még nagyon sokszor ezt a kupát. Mint ahogy te említetted, ugye elég nehéz gazdasági helyzetben vannak a sportegyesületek. Azt viszont tudom rólad, hogy nagyon sok sportágban mozogsz, mégis a szívedhez a legközelebb a kézilabda áll, és ezen belül egy picit azt mondanám, hogy a félprofi vagy az amatőr egyesületek, ahol az igazi műhely munka folyik, az utánpótlás, nevelés, és én azt gondolom, hogy ezért is gondoltál arra, hogy nem élvonalbeli együtteseket keresel meg, hanem az NB2-es bajnokságban szereplőket. Talán ebből is szerencsés, hogy Szeghalmon ilyen csapat van. Így van, tehát én mindig is csodáltam azokat a klubokat, akik szinte a semmiből tartják fenn a kézilabdát. Tehát én látom, napi szinten találkozom a problémáikkal, mégis lelkesek, mennek és csinálják, és akár egy edzőmeccset kettőjüknek összehozni is borzasztó nagyon anyagi kiadás, és ezért gondoltunk tavaly arra, hogy rendezzünk egy olyan tornát, ahol tulajdonképpen ez is edzőmeccs, de azért mégis van egy tétje. Tehát ez a porcelán kupa, amit mi tavaly úgymond Felina Hungária kupává tettünk, ez egy vándorkupa, tehát ezt minden évben az viszi haza, aki megnyer, és egy évig igen büszkélkedhet otthon a saját településén abban, hogy ő négy csapatból el tudta hozni ezt a kupát. Ha már emlegetted a négy csapatot, akkor én azt mondom, hogy nevesítsük is, hogy ki az a négy csapat, aki idén, augusztus 14-én Szeghalmon összeméri tudását. Igen, hát ugye a Szeghalom, mint a házigazda, ők az egyik számú csapat, akkor az Eger, akik tavaly elvitték a Felina kupát, és én beszéltem velük, nem is nagyon akarják visszaadni. Elhozzák, de nem adják vissza, megmondták, hogy ők ezért kőkeményen fognak harcolni. Hát ebből is látszik, hogy ennek a kupának már igenis súlya van, és ez most nem csak a tömegére értendő, hanem valóban egy büszkén mutat a vitrínjükbe. Akkor egy szabolcsi település a Kálósemjén, akik tényleg mondhatni azt, hogy csarnokkal sem rendelkeznek, mert ami munka ott folyik, az valóban emberfelett, és egyszerűen csodával tölt el az, hogy ez a klub még létezik, és eredményeket produkál, mert igen, meg edzés lehetőségük is nagyon ritka. Hát őket hívtuk még el, holott nagyon nagyon jó csapattal rendelkeznek, lefiatalítottak ők is, nagyon sok ifi került fel a felnőtt csapatba, tehát nekik ez egy nagyon jó lehetőség, és a negyedik csapatként a szintén nagyon megfiatalodott Derecskét hívtuk el, akik egy más csapattal összevonva, úgymond a játékosok vándorlásából adódóan egy teljesen új csapat, tehát valóban ők is még építkeznek. Azt kell mondom, hogy a jövőbe látsz, ezt a kedves televízió nézőknek kell megmagyaráznom, hiszen a Magyar Kézilabda Szövetségben az új 2011-2012-es bajnoki esztendőben a 6-12 fős csoportot felvonultató NB2-es bajnokság 5-12-es csoportra fog bomlani is. Kálósemjén és Derecske, illetve a Szeghalom pontosan egy csoportba kerültek, tehát azt gondolom, hogy ennél jobb választás nem lehet, hogy megismerjék egymást a csapatot, és egy ilyen erőfelmérőt is tartsanak. Igen, hát ezt a sors akarta így, mert én erről nem tudtam még akkor, amikor ezt az egészet elkezdtem szervezni. Hát ez egy nagyon jó erőfelmérő lesz valóban a mind a három csapatnak, és az, hogy ugye az Egerők NB1B-be visszakerültek, de szintén visszalépők miatt, tehát ők is tulajdonképpen majd, hogy nem NB2-es szintről indulnának el, szintén nagyon lefiatalított csapat, de az erő az körülbelül kiegyenlítődik, tehát nagyon izgalmas meccsekre lehet számítani, ezt előjáróban elmondhatom. Mi lesz a lebonyolítás menete?
Kettőször 20 percesek lesznek a félidők, 5 perc szünettel, időkérés nem lesz, tehát pontosan a görülékenység miatt, hogy itt igenis érezzék azt a csapatok, hogy fel kell készülni arra, hogy itt majd lesz azért az NB2-es fordulók során azért egy-két kemény küzdelem. Úgy szerettük volna csinálni, hogy tavaly, hogy a betétprogramok is legyenek azért a nézők számára is, hogy ne csak az legyen, hogy folyamatosan zsinórba mennek a meccsek, lesznek ajándéksorolások. Utalni, hogy tavaly is arra nagyon vigyáztatok, hogy nehogy valaki halálra unja magát esetleg a mérkőzésen, bár izgalmas meccsek voltak, hanem aktív részvétel lesz. Így van, tehát a nézőket is bevonjuk, lesznek szintén a nagy sikert aratott tavaly hetes dobó verseny, azt vissza kell, hogy hozzuk, mert közönség siker lett, és rengeteg ajándékot fogunk kisorsolni, nagyon-nagyon értékes ajándékokat, de ez egyelőre legyen meglepetés. Ha már említetted a szponzorokat, én azt gondolom, hogy a Felina, a Hungária Kft. Névét mindenféleképpen meg kell említeni, nyilván a többi támogató mellett is. Ők mennyire voltak elégedettek a tavalyi szervezéssel, az, hogy idén mellé álltak megint ennek a programnak, illetve a sportnak, én azt gondolom, hogy ez egy kicsit neked is melegséggel töltött el a szíved. Igen, tehát én úgy szoktam lemérni, hogy én a dicséreteket nem várom, ha már nem kapok kritikát, az nekem dicséret, és én tavaly egyetlen egyet nem kaptam, tehát én úgy érzem, hogy meg az, amit te is említettél, hogy megint támogatták ezt a tornát, és a többi vállalkozó is, akik mondhatom azonnal mellé álltak megint. Itt tényleg összefogott a térség abban, hogy igenis legyen itt egy ilyen kupa, működjön ez, legyen egy vándordíj, és legyenek jó kézilabda meccsek, mert én úgy vettem észre, hogy itt azért igenis van igény erre a sportra. Ez így legyen, és ugye egy hét van még a tornáig. Ugyan a szervezés, vagy minden most már klaffol sinem van? Igen, úgy néz ki a dolog, hogy egy-két apróság, ugye, ami még úgy szoktuk ezt mondani, hogy leseperjük a legtetejét, mondjuk portalanítjuk még a dolgokat, de minden egyenesben van, tehát most már semmi akadálya, hogy jövő héten egy jót szórakozzunk vasárnap. Gábor, én azt kívánom, hogy jól sikerüljön a torna, és a torna végeztével majd elégedetten vonjuk le a konzekvenciát és a következtetéseket, és akkor azt gondolom, hogy a beszélgetésünk végén még nem maradt más, mint hogy még egyszer elismételjem a kedves televíziónézőknek, hogy találkozzunk augusztus 14-én vasárnap reggel 3:49 óra magasságában Szeghalmon, a Szeghalomvárosi Sportcsarnokban, ahol egész nap 6 mérkőzés keretében a második felén a Boszorkány Fesztivál kupát tekinthetünk meg, és minden kedves érdeklődőt nagy szeretettel várunk.